No, hát akkor a szokásos kis lebegős kameramozgásunk megvan. Tehát az előzőben láttátok, hogy szétvágtam ilyen párhuzamos egyenesekkel ezt a részt, és egyszerűen szétnyitva felragasztottam egy papírra. Most fogom magam, meg körberajzolom, sablonként használom ezt a formát. Szépen itt is az ívet megrajzolom, kivágom. Így. Mit tudok ugye erről a vonalról, hogy ez pontosan ugyanolyan hosszú, mint ez. Így látszólag nem, de abban a pillanatban, ahogy kinyitom, abban a pillanatban kiderül, hogy ők egészen pontosan egy hosszúságúak, csak a szoknya alul fölhullámosodik. Pontosan attól, hogy én ezt kinyitottam egyenesre. Ez itt összecsukódik, és már is látod, hogy ha ez itt majd, tehát hogy ezt itt egy vonalba állítom, már is hullámosodik a szoknyám. Másik oldalon is egyenesbe állítom, hullámosodik a szoknyám. Tehát megkaptuk azt a látványt, amit szerettünk volna, a hullámos aljú szoknyánkat. Na most, ugye látható volt, hogy a szálirány az ezzel volt párhuzamos az eredeti formában, amikor ez még egyben volt. Ez volt a szálirányunk. Ahhoz, hogy még szebb, még hullámosabb legyen a szoknyánk itt alul a szálirány, meg kell változtatni, és úgy kell megcsinálni, hogy míg itt fölül meghagyjuk ezt a szálirányt, az ezzel párhuzamos szálirányt megcsináljuk úgy, hogy erre legyen merőleges, erre a képzeletbeli vonalra legyen merőleges, és attól fogva sokkal szebben fog hullámozni a mi szoknya alsó részünk. Ezt még érdemes tudni. Így ugye ezzel párhuzamos, és így, hogyha ezt így erre rakom merőlegesen, akkor lesz ferde szálirányban, és gyönyörű hullámos lesz a szoknyám. Tehát így, ez így ezzel párhuzamos, és akkor lehet egyenesen szabni, akkor egy ilyen formában fogjuk kiszabni, akár még úgy is ki lehet szabni egyébként, hogy ott kivágod azt a részt, tehát így egy anyagból is szabhatod. Ez különösen akkor izgalmas, hogyha mondjuk valami irányított mintája van, csíkos, kockás, bármi. Ha viszont azt szeretnéd, hogy ez a fodrozódás szebb legyen, akkor az aljára merőleges száliránnyal fogod szabni, és abban a pillanatban, ahogy fölvarrod, ez a két szálirány fog egybeesni. Tehát például a csíkokat meg tudod így egyenesen csinálni a szoknyán, vagy a kockákat. Ha így csinálod a szálirányt, akkor a kockák el fognak mozdulni, és a csíkok is, itt ennél a törésvonalnál. Ellenben, ha erre merőlegesre állítod a szálirányodat, akkor meg tudod azt oldani, hogy a minta, az irányított minta folytatólagos legyen a szoknyádon.